Test és lélek rovatunkkal folytatjuk a délelőttöt, és tegnap az alvás és az elhízásról beszélgettünk, ma pedig a magyarországi alváshelyzet lesz a témánk. Itt van már velem a stúdióban Génémet György, a Budapesti Alvás Központ igazgatója. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Felébredtünk, ez már biztos. Milyen volt a alvás világnapján egy központi eseményük, egy központi rendezvényük volt? Milyen fontosabb témákat emelnek ki erről az eseményről? Rendkívül izgalmas volt, mert ugye köztudott, hogy tavaly decemberben az orvosi Nobel-díjat azt a cirkadianritmussal kapcsolatos kutatásokért kapták tudósok. Ez mit is jelent pontosan? Ez a cirkadianritmus az a ritmusunk, az a fajta mechanizmus, amely éjszaka meghatározza az alvásunknak a szakaszait. És ha ez nincs rendben, akkor abból igen komoly bajok vannak. Úgyhogy ugyanúgy, mint van egy bioritmus az ember életének, ugyanúgy éjszaka is vannak ritmusok, ezek egyébként a nappal és az éjszaka, a sötét és a világosság váltakozásaihoz igazodnak. Ami a témákat illeti, hát természetesen szó volt az óra átállításról, ami ugye aktuális lesz néhány nap múlva. Ennek a tudományos megközelítéséről, hogy mi a vélemény erről az alvás szakmának Magyarországon, és aztán annyira izgalmas kérdésekbe is belementünk, hogy szó esett például az ASMR jelenségről, ez egy új dolog, ez egy új trend, a komolyabb facebookozók és netezők ismerik a dolgot, ez egy olyan típusú pszichológiai megközelítése a relaxációnak, amiről korábban nem beszéltünk, ezek hangok és olyan fajta jelenségek körülöttünk, amelyek lehetővé teszünk, hogy pihenten aludjunk. Például egy furcsaságot mondok, egy papírnak a széttépésének a hangja. Azok a hangok, amik megnyugtatnak bennünket? Igen, és nagyon sok ilyen van. Úgy hát ismerünk relaxáció zenéket, ezek a legközismertebbek, de van egy csomó minden más. Tehát vannak olyan hangingerek, amelyek körbe vesznek bennünket, amelyeket ha felülisítünk, vagy talán egy picit más ritmusban halljuk, akkor ezek befolyásolhatják a hangulatunkat. No, ez az új divat, amiről még nem tudjuk, hogy tudomány-e vagy sem. Ez most főképpen a fiatalok körében az Amerikai Egyesült Államokban, ez egy nagy trendi dolog. Ez mit jelent, hogy akkor a papír széttépését mondjuk fölveszik, és akkor végtelenül? Ittik, és azt hallgatják, miközben alszanak. Igen, de például ilyeneket is, például, ugye korábban nem volt erre mód, amíg nem voltak meg a technikai lehetőségek, hogy egy bőr simogatásának a hangja, amit egyébként így is érzékelünk, persze, de ha ezt felerősítjük, vagy egy kicsit más dimenzióba helyezzük, akkor ennek is van egy érdekes következménye. Én mondjuk szívdobogásra gondolnék, vagy mondjuk a gyermekek esetében az édesanyáknak a szívdobogására gondolnék, hogy az például biztos, hogy megnyugtató nekik. Már csak azért is, mert ugye az egy egyenletes, folyamatosan visszatérő, nem változott. Tehát a monotóniának nagy szerepe van a relaxációban is, hát persze az elalvásban is. Ez Magyarországon is kezdjük megismerni ezt a lehetőséget? Vagy Magyarországon is foglalkoznak mondjuk az alváskutatás kapcsán ezzel? Hát ugye ott tartunk most, hogy egy ilyen tudományos tanácskozáson egyáltalán felvetettük a témát, hogy tudományos szempontból lehet-e ezzel foglalkozni, hát mondjuk mindennel lehet foglalkozni, de hogy van ennek alapja. Tehát van-e annak tudományos alapja, ami egy alig két éves jelenség a világon, és hát óriási több tízmilliós tábora van már ennek a történetnek, itt Magyarországon is egyébként, hogy milyenek a realitása. Tehát van ennek tudományos alapja, és valóban hozzásegít-e ahhoz, hogy jobban tudjunk elaludni. Na most említette még az óraátállítást, ami szintén aktuális lesz a hétvégén Magyarországon. Ez miben befolyásolja az alvásunkat, vagy a jól alvásunkat? Ez esetleg egy ilyen szakadék lehet az alvásunkban? Hát ugye nagy vita ez most. Hát alig 11 nével ezelőtt vezették be. Ezt a dolgot talán emlékeznek rá a kedves nézők, hogy a gazdasági válság környékén volt ez az olajproblémák, egyebek, tehát igazából akkor a bevezetésének az indokának gazdasági okai voltak, hogy talán többet spórolunk azzal, hogy az áramot nem úgy használjuk, mint máskor. Tehát ezzel lehetett nyilvánvaló, és ezek is voltak az érvek, hogy mennyivel költséghatékonyabb azt, hogyha ez bevezetődik. Igen, nem, de akkor nem végeztek hatástanulmányokat, vagy nem volt elég komoly ez a vizsgálat, arra vonatkozóan, hogy mit jelent ez az emberi szervezetnek. Ma már látjuk, hiszen eltelt több mint 10 esztendő, hogy, és ki is kell mondani, és a magyar alvás
kutatók, tudományosan alvással foglalkozó szakemberek is megerősítik egyre inkább, hogy hát sajnos ez nem jó az emberi szervezetre, tehát ez a fajta cirkadián ritmus, amiről az imént beszéltem, erre hatással van, még nem is ellentétlenül. Egyes progresszívebb alváskutatók úgy foglalkoznak, hogy tulajdonképpen ezzel az intézkedéssel elloptunk az emberektől nagyon-nagyon sok pihenő órát. Mit jelent ez pontosan? Mert itt ugye a sötétség, a világosság témájában szoktunk beszélgetni, hogy ugye télen szinte még sötétbe kelünk, és sötétbe hagyjuk el például a munkahelyünket, most azért már látjuk, hogy hosszabbodnak a nappalok. Ez is hatással van a szervezetünkre, az alvásunkra. Az, hogy egy órával rövidebben alszunk, kevesebbet alszunk, most, tehát ugye az átállításnál, ennek ma már látható következményei vannak, abban a vonatkozásban is például, hogy tudjuk, hogy a kórházi halálozások, egyetlen a halálozásokra is számára is hatással van, vagy ennek ezt is befolyásolja ez a történet, mert hogy a gyengébb immunrendszerű emberek, akik egyébként hát nagyon érzékenyek erre, többen halnak meg ezt követő napon, vagy napokban, Magyarországon is egyébként, és több is a baleset például. Tehát egyértelműen ehhez köthető. De nem lenne az például egy jó megoldás, hogy ugye ez szombatról vasárnapra történik, ugye ez az óraátállítás. A többség azért, többségnek azért pihenő napja van a hétvégén, nem lehet mondjuk azt, hogy egy fél órával előbb lefekszünk, és egy fél órával előbb kelünk fel? Hát ez nem lenne jó megoldás? Vagy becsapjuk ezzel a szervezetünket? Hát igen, és mondjuk persze, hogy valahogy ezt próbáljuk kompenzálni, ellensúlyozni, hogyha ez már így van, de és nyilván az ember a saját maga pihenési idejét valamelyest azért tudja szabályozni, de itt az alapvető életleni folyamatot, amiről beszéltünk, tehát ezt a cirkadián ritmus akkor is, és minden körülmények között is, akkor is ebbe beleszól ez a fajta külső törvény, vagy rendelkezés, vagy egy külső beavatkozás. Tehát ez semmiféleképpen nem jó. Lehet ezt kompenzálgatni, tehát nyilván, és csináljuk is sokan, vagy tudatosan, vagy egyáltalán ahogy jön, de ez nem változtat azon, hogy valójában egyre többen vannak azok, akik azt mondják, alvási életleni szempontból is, hogy nem jó ez. Tehát vissza kéne térni arra, amit a korábbi évezetekben és sok-sok évezetet alatt az ember megszokott. Tehát amikor sötét van, aludni kell, és amikor világosan, akkor megfelelő időben kell lefeküdni és felkelni. Na akkor nézzük meg, hogyha valaki nem szeretné nagyon megérezni az óraátállításnak a hatását a következő hetében, akkor mit tegyen szombatról vasárnapra virradóan, miközben ugye előre fogjuk tekerni az órákat, akkor hogyan aludjunk ezen az éjszakán, vagy már esetleg a mai éjszakán is mondjuk előbb kell lefeküdnünk? Hogy van ez? Talán ez szerencsésebb, hogyha nem hirtelen zúdítjuk ránk ezt az egy órát, hanem valaki ennyire tudatosan készül rá, amit magunk részéről és én magam részéről tanácsolni tudok, akkor valóban el lehet ezt kezdeni napokkal korábban, és 20-30-40 perccel korábban, ha mód van rá. De az emberek többségének nincs rá módja, mert a munkadíj ezt beszabályozott, mondjuk pénteken mindenféleképpen, sok embernek szombaton is, és sok ember, ne felejtsük el, éjszaka is dolgozik, vagy dolga van, vagy dolgot csinál magának, tehát nehezen tud ebből kilépni. De ha már rákérdezett, akkor úgy gondolom, hogy igenis rá lehetne készülni, hogy többet alszunk, vagy korábban fekszünk le, és ezzel ezt az átmenetet megkönnyítjük. Mert ez az egy óra, ez egy nagyon durva beavatkozás az ember alvó rendszerébe. Vannak-e más újdonságok az alváskutatás terén, vagy kapcsán, amiről szó esett a konferencián, az alvás világnapján, amit még kiemelne a nézőinknek? Hát én úgy gondolom, hogy ugye egy fontos kérdésről veszem, mert valamennyünket érinti. Itt, és hát itt most nem csak az emberekről beszélek, az élőlényeket is érinti, de maradjunk itt magunknál az emberek körében. Tehát hogy ilyen kérdésekről beszélünk, és egyre többet beszélünk nem csak orvosi életmódi szempontból, hanem az életmód szempontjából is. Tehát itt azért az ember életmódjának az alakításában, az egészséges hát lényünknek a kialakításában nagy szerepe van az alvásnak, és ezért ez nem csak orvosi kérdés, hanem saját magunk ügyei. Oda felkészülni arra, hogy hogyan alszunk, hogy milyen körülmények között alszunk, ezek igazából ilyen alvás higiénés kérdések, úgy mondjuk ez az alvás kultúra része.
És mindig meglepődöm, vagy hát mindig tapasztalom azt, amikor egészséges témákról beszélgetünk, hogy minden mindennel összefügg, és tegnap is így volt, amikor Halmi Eszterrel ugye az elhízás és az alvás kapcsolatáról beszélgettünk, de akkor ide még behozhatjuk a táplálkozást, behozhatjuk a mozgást, és még mi mindent, ami összefügg az alvásunkkal. Magyarországon milyen helyzetben vagyunk? Mondjuk nem tudom, hogy Európához képest össze lehet-e hasonlítani hazánkat, hogy jól alszunk, hogyan alszunk mi magyarok? Mert tegnap egy olyan, csak hogy még kapcsolódjak, egy olyan kutatásból is idéztem, ahol az Egyesült Államok adatait hasonlítják össze, hogy még 10 évvel ezelőtt, nem is tudom, 8,5 órát aludtak az emberek, addig most már csak 7 órát alszanak. Csökken nálunk is az alvási idő? Az elmúlt 100 évben 2 órával csökkent átlagban az alvási idő. Tehát 2 órával, na ebbe azért bele számít nyilván ez az elektronizáció és a televízió és az eszközöknek, stb. Meg hát a felpörgött életritmus. Visszatérve a kérdésére, hogy mi az, ami új és más, hát talán annyi, hogy egyre inkább így a társadalmi mozgalom alakul itt az alvás környékén, már hogy azért, hogy jobban aludjunk, és hát ezt is erősíti azt, hogy megalakult a Magyar Alvás Szövetség, és ez bejelentésre került mindazok számára, akik úgy gondolják, hogy ez fontos. Tehát nem csak orvosi szakmai szempontból, hanem élettani szempontból. Iparágak léteznek ma már, amelyek azzal foglalkoznak, hogy próbálnak segíteni nekünk, hogy jobban aludjunk. Gondoljunk csak a matracokra, vagy a körülbelül egy hálóruha például, sem mindegy, hogy milyen élettani szempontból. Tehát, hogy Magyarországon eljutottunk, úgy gondolom, egy olyan helyzetbe kerültünk, ahol ez már társadalmi kérdésé kezd válni, és mindenkit kell foglalkoztasson, úgy gondolom, ez nagyon helyes, és a Magyar Alvás Szövetség is ezt tűzte ki célul, hogy ezeket az irányokat, és segítsen nekünk, valamennyünknek, hogy jobban tudjunk aludni. De jó alvók vagyunk akkor, mi magyarok? Vagy érdekel bennünket a téma? A Budapesti Alvás Központ 3 évvel ezelőtt végzett egy felmérést, egy európai standardet megcsináltunk Magyarországon egy 1000-es mintán. Azt lehet mondani, hogy Európában a felmérés szerint a felnőtt lakosságnak a 29,3%-a nem jó alvó, vagy vannak valamilyen alvás problémái. Nem biztos, hogy beteg, de vannak alvás problémák. Hát ez majdnem az egyharmada. Na most a Magyarországon ugyanezeket a kérdéseket ezes mintán megvizsgáltuk, és a mi adataink az 31,3. Tehát valamivel rosszabbul alszunk. Úgy gondolom, hogy figyelmeztető, és ez arra vonatkozna, hogy figyeljünk erre jobban oda, mert nem azért, mert le vagyunk maradva az Európában, átlagtól, sajnos sok mindenben le vagyunk maradva, de egyszerűen azért, hogy jobbak legyünk, hogy jobb legyen a mindennapi közérzetünk, hogy jobb legyen az egészségünk, hogy boldogabbak legyünk, hogy jobban tudjuk élni a mindennapjainkat. A világnapok kapcsán mindig arról beszélünk, hogy ez egy figyelemfelhívás. Itt az alvás világnapja, akkor mire figyelmeztet bennünket? Most már ez elmúlt, de azért mondjuk lehet alvás világnapját tartani szinte bármelyik nap. Hát igen, arra figyelmeztet bennünket, hogy figyeljünk oda. Itt azért nagy a felelősség azoknak, akik párosan alszanak, mondjuk az embereknek többsége, vagy többen alszanak, mondjuk egy család, vagy gyerekek is vannak, vagy nagyszülők vannak, mert ott lehet látni, tehát oda lehet figyelni, hogy a másik hogyan alszik. És ott gondok vannak, mert sokszor az ember saját maga nem vesz észre, akkor arra figyeljünk fel egy horkolásra, figyeljünk fel nyugtalan alvásra, figyeljünk fel alvajárásra. Nagyon sokan vannak alvajárók, ez egy vicc kategória Magyarországon, de bizony ez egy például egy betegség fajta is, tehát nem jó ez így, tehát figyeljünk a saját magunk és a közvetlen környezetünk alvására, és akkor innen már eljutunk odáig, hogy tulajdonképpen munkahelyeken is érdemes odafigyelni arra, hogy hogyan alszanak az emberek. Tessék arra gondolni, például egy közlekedési vállalatnál, mondjuk egy kamionosszéknél, akkor olyan veszik azt, hogy hogyan alszanak a munkatársak, akkor bizony nem történnek olyan balesetek, mint amilyenek tavaly Veronában voltak. Én úgy gondolom, hogy tulajdonképpen a foglalkozás egészségügyi vizsgálatok részévé kellene tenni, e felé halad egyébként a világ és Európa az alvásvizsgálatokat is. Tehát nem elég, hogy azt tudjuk, hogy valakinek milyen a vérnyomása, meg van cukra, vagy nem, ezek fontos dolgok, hogy működik itt éve, hanem azt is nézzük, hogy milyen az alvókája. Hiszen hatással van ugye a szervezetünkre, hogy milyen minőségben pihenünk ugye az éjszaka folyamán. Így van. Tehát ha ezt karban tartjuk ezt a kérdést, akkor úgy gondolom, és ezt már ugye prevenciós terület, akkor meg lehet előzni nagyon-nagyon sok alvás zavart és nagyon sok alvás betegséget. Nagyon szerteágazó témáról beszélgettünk, remélem, hogy folytathatjuk hamarosan. Nagyon szépen köszönöm, hogy ismét eljött hozzánk. Én is köszönöm szépen.